Tömegesen érkeztek a hívek a pacséri református templomba. Ünnepi istentisztelettel kezdődött a falu betelepítésének 230. évfordulója. A kisújszállási lelkésznő beszéde, a helyiek szavalatai, citerajátéka és énekei tették még ünnepiesebbé a megemlékezést. Rózsa Imre tőzsgyökeres pacséri, meghatódva mesélt szülőfaluja múltjáról. Magyarországon születtem, utána lett Jugoszlávia, utána lett Szerbia, Crnogóra, most még már Szerbia. És nincs is szándékomba elmenni, úgyhogy ötödik országot már nem kérek esetleg, ha a jóisten úgy adja, hogy az ő országába egyszer eljutok, azt hiszem az lesz az utolsó. Pacsérra 1786-ban telepedtek le a kisújszállásról bevándorló családok. A két testvértelepülés azóta is szoros kapcsolatot ápol egymással. A legfőbb üzenete ennek a kapcsolatnak, hogy igyekszünk tovább szélesíteni. Nem az a lényeg, hogy a vezetők találkozzanak, nem az a lényeg, hogy a polgármesterek egy asztalnál megbeszéljék, hogy mi volt 230 évvel ezelőtt, hanem gazdasági kapcsolatokkal lehetne bővíteni, és talán segíteni abban egymást, hogy a hasonló problémákat megoldjuk. Több évtizeddel korábban 6000-en laktak Pacsíron. Ez a szám mára 2700-ra csökkent. A helyi vezetőség igyekszik visszavonzani az elvándorolt fiatalokat. Tehát két éve már működik a fürdőnk, a tófürdőnk, az idén meg fog indulni a fedett rész. Tehát ez egy kitörési pont, kellenek még ilyen kitörési pontok, szükségünk vannak még ilyen kitörési pontokra. Én úgy gondolom, hogy másik nagy segítség a magyarországi támogatás, amelyet a magyar kormány hagyott jóvá a vajdasági magyarok csak a számára. Ez is egy kitörési lehetőség, hiszen itt földvásárlás, házvásárlás, fóliasátrak építése, tehát olyan irányba tudnak elmozdulni az itt élő emberek, amelyekkel kemény munkával, de meg lehet élni. A helyi lakosokkal együtt ünnepelt Pásztor István, a Vajdasági Magyar Szövetség elnöke, Hajnal Jenő, a Magyar Nemzeti Tanács elnöke, és Fremond Árpád, a VMS alelnöke is. A református templomkertben elhelyezett kopjafa is a helyi lakosok gyökereit szimbolizálja. Pacsér betelepítésének 230. évfordulója az emlékfa megkoszorúzásával ért véget.